Sziasztok, üdvözöllek titeket, háromharmad új videó, és itt vagyok Kis Annával, és egy lábedzést fogunk most nektek megmutatni, fiúknak, lányoknak egyaránt. Anna, mesélj kicsit, légy szíves magadról. Sziasztok, köszönöm szépen a meghívást. Kis Anna vagyok, 25 éves bikini fitness versenyző. Azért gondoltunk, hogy csinálunk nektek egy videót a különböző láb és popsi gyakorlatokról, mert sajnos nagyon-nagyon sokan rosszul csinálják, sajnos versenyző és felkészítői körben is, és amióta lett egy nagyon-nagyon kiváló edzőm Németh Réka személyében, azóta én is megtanultam, hogy az alap gyakorlatokon iszonyat nagy a hangsúly, úgyhogy tartsatok velünk! Így igaz, végig fogunk menni néhány gyakorlaton, és felváltva elmagyarázzuk őket nektek, hogy melyek azok a legfontosabb szempontok, amikre érdemes odafigyelni, annak érdekében, hogy megfelelő technikával, sérülésmentesen, progresszív túlterhelés mellett tudjátok őket végrehajtani. Az első gyakorlatunk a hip thrust, azaz a csípő emelés, csípő lökés lesz. Millió egy helyen látjuk sajnos helytelenül, mivel itt nem az a lényeg, hogy a csípünk himbilimbizzen, meg a medencénk mindenféle mozdulatot csináljon, mert akkor mindenre megy, csak a fenékre nem, és nyilván a lányoknak a 99%-a azért megy le a terembe, hogy egy picit kerekebb, vagy hát nem is picit, de kerekebb popsit szeretne magának, és ez az egyik legfontosabb gyakorlat, úgyhogy meg is mutatom, hogy hogyan kell helyesen kivitelezni. Lehet egyébként szabad súllyal is, amit most láttok, és lehet keretben is végezni a gyakorlatot. Nagyon fontos, hogy a felsőtest az egy síkban legyen. Nincs az, hogy előre billentitek a fejeteket, vagy hátra, nincs az, hogy leengeditek nagyon a csípőtöket, hanem ennek az egésznek egy egyenes mentén kell mozognia. Ez a kezdő pozíció. A lábak az körülbelül válszéles terpezben vannak, de ezt egyébként lehet variálni. Én néha szoktam úgy, hogy picit szélesebben. De most válszéles terpezben fogjuk csinálni. Picit megtartjuk fent, figyelünk arra, hogy a farizmot feszítsük, majd leengedjük. És amint látjátok, a felső testem az teljesen egy síkban mozog. Pici pár másodperc megtartás fent, majd leenged. Létezik egyébként a csípőlökésnek egy olyan verziója is, amikor nem engeditek teljesen le, hanem a felső harmadban dolgoztok, szóval csak egy picit engeditek le, és tartjátok meg. Mindenképpen a farizmotokban kell érezni a gyakorlatot. Ami rossz technika, az általában ez szokott lenni. Na, ez nagyon-nagyon nem jó, tehát hogy ez iszonyatosan bántja a derekat is. Nem ez a cél, úgyhogy nagyon fontos, hogy a felső test az egy szintben van, és a farizmot feszítitek a végén. Ami fontos még a csípő emelésnél, hogy többnyire a sarkon van a testsúly, ezáltal is sokkal jobban tudjátok fokozni a farizomnak a működését, és a medencét is előre billentitek. A leengedés lehet egyébként lassabb, amikor pedig lökitek fel, az egy határozottabb mozdulat. És teher alatt nő a pálma, szóval pakoljátok nyugodtan a súlyokat. Szuper, akkor következő gyakorlat az guggolás lesz. Na most, ha összerakod az edzéstervet magadnak, akkor arra érdemes figyelni, hogy a legelső gyakorlat legyen az, amiben a legjobban szeretnél fejlődni, vagy pedig a legnehezebb alapgyakorlat. Most láthatjátok, hogy csípő emeléssel kezdtünk, tehát tegyük fel, hogyha mondjuk nőként fenék a fő fókusz, akkor érdemes azzal kezdeni. Én inkább a guggolással kezdenék, én is nyilván fenékre is szeretnék edzeni, mert egyébként sokan kihagynak férfiak közül, amit nem ajánlok egyébként, mert a fenék az nagyon fontos szerepet tölt be a helyes tartásban is. Tehát sokan vannak, hogy kihagyják mondjuk azt, hogy fenékre egyáltalán dolgozzanak, vagy mondjuk guggolásra csinálnak, és sokszor előfordul, hogy bizonyos tartáshibák kialakulnak. Szóval érdemes guggolni, érdemes fenékre edzeni férfiként is. Na már most, guggolásnál igazából ami fontos első körben az, hogy hogyan állítsuk be, milyen magasságban legyen a rút körülbelül. Most nyilván végtelenség nem lehet ezt variálni, de nekem ez az a szint, ami körülbelül jó. Az hiba szokott lenni, hogyha valaki túlságosan magasra teszi fel a rudat, és azért amikor le kell emelnie, kicsikét lábújjegyre kell állnia, viszont hogyha már nagyobb súllyal dolgozunk, az nem lesz jó abból a szempontból, hogy könnyebben elveszíted az egyensúlyodat. Aztán bemegyünk a rúd alá, kétféle fő
elhelyezkedés lehetséges, van a high bar és a low bar guggolás. High bar, mutatom, hogyha az ember ide teszi fel a rudat, tehát ilyen nyakának az alsó része, ez a csukjával tartja meg. High bar guggolásnál egy picikét jobban fogod tudni aktiválni a comb feszítőizmokat, illetve hogyha low bar guggolást végzel, akkor ide lejjebb teszed inkább a váll hátsó részéhez, akkor ide fog kerülni inkább a súly. Ebben az esetben kicsit nagyobb szerepet kap a comb hajtó és a farizom, viszont összességében nekem az a tapasztalatom, hogy a legjobb tartás az az lesz, amit a legjobban ki tudsz vitelezni. Tehát, hogy valamilyen szinten benne van az is, hogy neked mi az egyéni preferenciád. Én alapvetően high barban szoktam guggolni, részben azért, mert így jobban érzem a feszítőt valóban, részben azért, mert a low bar guggolás az elég lazának kell lenni a vállizületednek, és nekem nem elég laza, persze csinálhatnék mire több lazítást, de jobbnak láttam, hogyha inkább high barban guggolok. Fölvesszük a rudat, ami fontos, hogy a kezünket lezárjuk magunk mellé, szóval nem jó az, hogyha így kalimpálunk össze-vissza, fontos az összes alapgyakorlatnál, hogy mindig csak ott történjen elmozdulás, ahol muszáj. Tehát lezárjuk magunkat, mert hogyha össze-vissza kalimpálunk, akkor arra képzeljétek, vagy azt képzeljétek el, mint hogyha egy lyukas szívószálat akarnánk megfújni. Ugyanis akkor a két végpont között el fog veszni erő, energia. Ezért is érdemes például övet is használni, ezért érdemes fekvőnyomásnál is minél jobban leszorítani magadat, hogy sehol ne veszel el energia. Na, aztán fölkapjuk a rudat, de most egyelőre rudni, akkor mutatom lábtartás. Amire érdemes figyelni, hogy válszéles legyen legalább a terpesz, annál lehet szélesebb is. Ez igazából megint csak egyéni preferencia kérdése is, illetve testfelépítés, hogy mennyire széles mondjuk csípőd, medencéd, szóval itt azért bőven van lehetőség arra, hogy az ember játszadozzon. Aztán én például ilyen cipőbe szoktam guggolni, vagy kifejezetten guggoló cipőbe. Ez azért fontos, hogy tartsa a lábadat. Tehát hogy nagyon fontos, hogy te energiát tudjál generálni, és ilyen tipikus sportcipőbe vagy, akkor abban instabil lesz valószínűleg a bokád, nem fogsz tudni ilyen biztos talapzaton állni. Aztán, ami szintén fontos, hogy jól belecövekelj a földbe, érdemes a sarkadat is, illetve a lábadat is több ponton belevetni a földbe, mint hogyha gyökeret akarnál ereszteni. Én azt szoktam, arra szoktam gondolni, hogy a lábujjaimat egy kicsikét magam alá húzom, és tényleg, mintha gyökeret akarnék verni. Következő, ami nagyon fontos, az a levegővétel. Még egyszer, rendkívül fontos az, hogy az egész törzsed stabil legyen, ezzel is jobban tudsz energiát átcsoportosítani A pontból B pontba, illetve sokkal stabilabb lesz a törzsed, nem fog kialakulni alsóháti fájdalom, kevesebb az esély a sérülésre. Legfontosabb, hogy mellkasodba legyél egy levegőt, hasadba is vegyél egy levegőt, összeszorítsd, és utána egy kicsikét még kiebb szoktam fújni a levegőt. Szóval veszek egy nagyot, kicsit kifújjam. Az a lényeg, hogyha például övvel dolgozunk, hogy megpróbáljuk 360 fokban egy kitölteni az övet. Szóval nem jó az, hogyha az ember csak úgy neki feszíti a hasát az övnek, hogyha dolgozik övvel, hanem próbálja meg így, mint egy hordót így az egész övet így kitágítani, és onnantól feszítse meg a hasát. Aztán a következő, amire érdemes figyelni, én azt szoktam csinálni, úgy indítom el az egész gyakorlat, hogy a fenekemet egy kicsit kitolom, és a hátamat kiegyenesítem. Ez azt jelenti, hogy a csípőmet egy kicsikét magam alá húzom, de csak addig, hogy egyenes legyen. Az sem, hogyha túlságosan kitolja az ember, mert nagyon nagy terhelést fogsz az alsó háti szakaszra engedni, illetve az sem, hogyha az ember nagyon maga alá húzza, mert akkor pedig nem megfelelően fogom tudni aktiválni az izmok. A guggolásról csak olyan 652 dolgot lehet elmondani, hogy van még valami, amit nem mondtam szerinted? Következő fontos dolog a levegővétel. Fönn vagyunk, itt beszívjuk a levegőt, kis csípőmet döntöm, végig bent tartjuk a levegőt, és amikor jövünk fölfele, és gyakorlat kb. Kétharmadánál vagyunk, akkor fújjuk ki a levegőt. A levegővétel egy olyan dolog, ami nagyon sokat segíthet, vagy nagyon sokat hátrát adhat gyakorlat végrehajtása közben. Másik fontos dolog, hogy ne nézzelődjünk le föl, egyenesen nézzünk, stabil legyen minden. Következő, szintén lábtartás. Amit én szoktam csinálni, az az, hogy nem teljesen párhuzamosan tartom a lábaimat, hanem egy kicsikét kiengedem őket, hogy nagyobb szögben legyen, illetve a térd, az kövesse mindenféleképpen a lábujjaknak a vonalát. És azzal el lehet kerülni azt, hogy befele induljanak el a térdek.
Sokaknak szokott ez előfordulni, ilyenkor amit lehet csinálni, az az, hogy elkezdi az ember úgy, mintha egy székről fölállást csinálna. Ugyanis sokan úgy vannak vele, hogy amikor régen tartottam edzéseket, akkor több emberrel találkoztam, akinek az volt a problémája, hogy elindult lefele, és így összecsuklott. De igazából ez a mozdulat, amit csinálunk, pontosan ugyanolyan, mintha egy székre ülnénk hátra. Van kifejezetten olyan guggolás, amit székről lehet végezni, én azt szoktam tanító jelleggel mutatni azoknak, akiknek valami oknál fogva nem magabiztos a kivitelezés. Basszeg, erről kurva sokat lehet beszélni. Következő, amiről szeretnék még egy kicsit beszélni, az a mélység, hogy meddig érdemes lemenni. Na most ez megint csak valamilyen szinten emberfüggő, mozgékonyság, hajlékonyság függő, de legalább 90 fokig érdemes lemenni. Annál lejjebb is mehet az ember, hogyha azt ki tudja vitelezni szabályosan, viszont ami probléma szokott lenni, az az, hogyha az ember jön lefele, és a feneke így maga alá hajlik, már ezt hívják butt winknek, angol szakkifejezéssel. Ezt azért érdemes kiküszöbölni, mert onnantól kezdve már sérülékeny pozícióból lesz az alsó háti rész. Viszont alapvetően érdemes törekedni arra, hogy minél nagyobb mozgástartománnyal tudjunk dolgozni, és ezzel a lehető legnagyobb térben megdolgoztatni az izmainkat. Tehát nem lesz az feltétlen optimális, hogy ilyen fél guggolásokat végzel, amit megmutatok, hogy micsoda. Lehet, hogy nagyobb súllyal fogsz tudni dolgozni, csak éppen ez nem guggolás, jó? Nem fogod tudni megdolgoztatni teljesen hatékonyan az alsó végtagot. Számtalan kutatás van már, ami bebizonyította, hogy sokkal nagyobb izomkeresztmetszet lehet, növekedést lehet elérni, hogyha az ember teljes mozgástartományban dolgozik. Legalább 90 fokig lemegy, onnantól kezdve pedig az egyéni hajlékonyság szabja meg, hogy mennyire tud lemenni sérülésmentesen. Ha az ember nagyon jól szeretne guggolni, akkor érdemes egyébként többféle guggolás variációval próbálkozni, illetve többször guggolni egy héten. Amivel én szoktam például játszani, az az ismétlésszám. Ha mondjuk kétszer guggolok egy héten, akkor csinálok egy alacsonyabb ismétlésszámos, egy magasabb ismétlésszámos guggolós sessiont is. Illetve még meg lehet állítani az ismétlést az alján, ez a pause squat, és ezzel azt fogod tudni elérni, hogy sokkal jobb magabiztonsággal vagy a gyakorlat alsó részében, ezt is megmutatom. És ezen a részen megállítod egy kicsikét, nyilván nem fogsz tudni akkora súllyal dolgozni, viszont sokkal magabiztosabb leszel a kivitelezés folyamán. Van valami ötleted még? Így is biztos lesz, aki ír, hogy és azt miért nem mondtad, hogy... Guggolást azt sokszor valamiért úgy gondolják, hogy ez csak egy férfi gyakorlat, de egyáltalán nem. Az egész alsó testet, sőt még a gerincmerevítőket és még a hasat is dolgoztatja. Szóval mindenféleképpen beépíteném a guggolásnak valamilyen variációját az edzésbe, akkor is, hogyha éppen hölgyekről van szó. Nem feltétlen kell, hogy ez egy szabadsúlyos guggolás legyen, lehet ez egy heggépes guggolás is, de érdemes mindenféleképpen legalább ezt a mozgás mintát belevinni az edzés arzenálba. Jó? A guggolásról most ennyi, ez egy olyan gyakorlat, amiről szerintem órákat lehetne beszélni, viszont hogy van valami, amiről szerinted nem beszéltem, vagy kérdésed van a guggolással kapcsolatban, akkor komment szekcióban nyugodtan írd le, és megbeszéljük. Felhúzás és felhúzás és felhúzás között is van különbség, ám az Instagramon ezt sajnos nem látni. Beszeretném nektek mutatni a felhúzást és a Romanian Deadliftet, azaz az RDL-t. Az RDL az a popsira megy rá, az egy farizom fókuszú gyakorlat, míg a felhúzás, amit amúgy mindenki arra használ, az ugye a hajlítóra fog menni. Na de lássuk is a lényeges különbségeket. A lábak azok szintén vászéles terpezben vannak. Az RDL-nél fontos az, hogy amikor hajolunk le, akkor a popsit, a farizmot fogjuk minél jobban kifelé tolni, és nagyon fontos, hogy a rudat azt igazából nem a föld alá fogjuk leengedni, hanem elég csak minimálisan a téld alá, mert itt a lényeg az mindenképp a farizmon lesz. Ezt közben egyébként tudjuk is feszíteni, vagyis nagyon-nagyon oda tudunk koncentrálni. Itt azért elég erőteljesen belép a képbe az agyizom kapcsolat. Nekem ennél a gyakorlatnál iszonyatosan kell figyelni, viszont hogyha figyelek, akkor hát azt mondom, az esetek 90%-ában talán ennél van a legnagyobb izomlázam, mint sem a csípő emelésnél, természetesen annál is, de valahogy nekem ez a kedvenc gyakorlatom. Szóval még egyszer, a felsőtest ugyanúgy, mint a csípőemelésnél egyenes, egy síkban mozog, itt sem billentjük a fejünket jobbra, balra, előre, hátra, mindenhogy, mert nem akarjuk kitörni a csigolyáinkat.
a derekatok egyenes, hátra viszitek szépen a popsitokat, minél jobban tudjátok kitolni, enyhén hajlítjátok a térdeteket, picit térd alá engeditek a rudat, és innen fogtok szépen felemelkedni. Leengedésnél fontos, hogy ne nézzétek magatokat a tükörben, nem kell, higgyétek el. Aki nem tudja olyan stabilan a gyakorlatot, az nyugodtan csinálhatja picit lassabban. És ennél azért figyeljetek, hogy amikor tanuljátok ezt a gyakorlatot, akkor nem kell súlyt rátenni. Ez a 20 kilós súly most nekem is éppen pont megfelel. És ez a gyakorlat az azért elég erőteljesen melegítsétek be a derekatokat is. Ja, és fontos elmondani, hogy én itt az RDL-nél meg a felhúzásnál is mindig szoktam használni súlyemelő övet, mert nekem baromi jól tartja a derekamat. Azért említettem azt, hogy nem kell a mélységekig le a pokolba engedni a rudat, hanem elég csak a térdetek alá, mert itt amikor leengeditek, akkor igazából csak a derekatok fog még jobban terhelés alatt lenni, és nyilván nem ez a lényeg ennél a gyakorlatnál. A második gyakorlat pedig a felhúzás, ami hajlító fókuszú, ahol nem kell érezni a farizmot, hiszen nem az a lényeg. Mutatom. Egyenes a felső test, szintén itt sem billen a fej össze-vissza. Igazából minimálisan fogod leengedni, de nincsen hajlítás a térnél. Én már is érzem a hajlítómat. A feneket is kevésbé toljuk ki. És itt sem kell iszonyatosan mélységig leengedni. Picit lentén egyébként meg szoktam tartani, hogy még jobban remegjen a hajlítom, meg még jobban érezem, ezt ti is megtehetitek. Levegővételre is figyeljetek, amikor indultok le, akkor vesztek egy nagy levegőt. Majd felfelé jövet fújjátok ki. Következő gyakorlat, ez egy olyan gyakorlat, amit vagy valaki nagyon szeret, vagy valaki nagyon utál, és ez a bolgár guggolás lesz, és itt is többféle kivitelezési variáció van. Én nagyon szeretem ezt a gyakorlatot beépíteni az edzéstervembe, hiába érzi úgy, hogy te most itt összeesed, és kész itt a vég. Nagyon-nagyon jó, nagyon-nagyon hasznos gyakorlat, ami fejleszteni fogja a stabilitásodat is, illetve mindenképpen alsótest edzésnél is beraknék legalább egy olyan gyakorlatot minden edzésre, ami unilaterális, vagyis egyszerre csak az egyik oldalt, egyszerre csak az egyik lábadat fogja megdolgoztatni, ugyanis ez kiküszöbölheti azt, hogy az egyik lábad esetleg erősebb, gyengéd, és hogyha van egy jóval erősebb lábad, az lehetséges, hogy egy guggolásnál mondjuk, egy lábtolásnál, bár főleg a guggolásnál hátrányodra fog szolgálni, mert valamilyen szinten átviszi a terhelést a másik, a gyengébb láb elől. Na most, bolgár guggolás alapvetően többféleképpen meg lehet csinálni abból a szempontból is, hogy súllyal. Van, aki vagy úgy szokta csinálni, hogy mind a két kezébe súly van, én viszont az utóbbi időben azt szoktam, hogy csak az egyik kezemben van súly, és így sokkal stabilabbnak érzem magam. Most csinálhatnám, most nyilván ez csak bemutató súly, két hatossal is, de akár egy 12-essel is. Amire itt érdemes figyelni, fölteszi az ember a lábát, az, hogy lábujjhegyen van a más, az egyik láb vagy telitalpon, az igazából lényegtelen, a lényeg az, hogy stabil tudjon maradni. Hogyha kétféleképpen lehet megcsinálni az egész gyakorlatot. Az első, amit be fogok mutatni, az az, hogyha sokkal inkább a comb feszítőt szeretnénk megdolgoztatni, ebben az esetben érdemes egyenes háttal csinálni, mellkas ilyenkor kitol, nagy levegő, hasonl feszít, és itt is az egész törzs legyen stabil. Aztán egy nagyon-nagyon durván berögződött tévhit a testépítésben az, hogy a térd az nem mehet a boka elé, ez egyáltalán nem igaz. Lehetséges, hogy kevesebb erőt fogsz tudni kifejteni, viszont mindenképpen érdemes előre vinni, hiszen maximális combfeszítést akkor fogsz tudni elérni, hogyha a térded az igenis a bokád elé fog menni. Egyébként van egy srác, aki erre építette az egész YouTube karrierét, Knees Over Toes Guy, ez a neve, leírásba is fogom linkelni, és ő szokott nagyon sok ilyen tévhitet eloszlatni ezzel kapcsolatban. Tehát, még egyszer, nincs azzal baj, hogyha a térded a boka elé megy. Azzal viszont igen, hogyha a térd az nem a boka vonalába van. Tehát ne errefele menjen a térd, ne is befele menjen a térd. Egyenes háttal, mellkas kitol, hasonl feszít, és szépen ide lemegyünk. És innen fel. Még egyszer mondom, ezt lehet egy vagy két súlyjal is csinálni. Én sokkal jobban szeretem azt, hogyha csak ebbe a kezemben van súly, másik kezemet mondjuk ide teszem. Szépen le, és föl. Következő, szintén bolgár guggolás, viszont ennél kivitelezési formánál már inkább a comb hajlító és a fenék lesz
fókuszban. A különbség az abban rejlik, hogy míg combfeszítő fókusznál közelebb vagyunk a padhoz, vagy bármihez, ahol feltesszük a lábunkat, hajlító fókusznál előrébb lépünk, és egy kicsit előre döntjük magunkat. És ebben az esetben nagyobb fókuszt fog kapni, még egyszer mondom, a hajlító és a fenék, de erre gondoljunk úgy, hogy ha jobban előrébb lépünk és előrébb dőlünk, akkor hasonlítani fog sokkal inkább egy lóbár guggoláshoz, amit ugye a guggolásnál is elmondtam, hogy hajlító, illetve fenék fókusz az nagyobb lesz. Ha meg egyenesen állunk, az sokkal inkább egy high bar guggolásra fog hasonlítani, van pedig a combfeszítő fókusz. Szóval még egy kicsikét előrébb lépek, hajszányt előre dőlök, és ennél a kivitelezésnél sokkal jobban érzem a fenekemet és a hajlítómat. Itt is fontos az, hogy a lehető legnagyobb mozgástartománnyal dolgozzunk, úgyhogy még biztonságosan meg tudjuk csinálni a gyakorlatot. Több tanulmány van, még egyszer pár adva is linkelek, ami alátámasztja, hogy a teljes mozgástartományban történő munkavégzés sokkal nagyobb mennyiségű izomrost aktivációt fog okozni, és ez pedig sokkal nagyobb mennyiségű izomnövekedéssel fog járni. A következő gyakorlatunk a lábhajlítás ülve. Azért tartom nagyon fontosnak kiemelni ezt a gyakorlatot, mert mi lányok hajlamosak vagyunk arra, hogy lemegyünk az edzőterembe popsit kerekíteni, viszont a hajlítóra nagyon-nagyon kevés fókuszt teszünk. Én amondó vagyok, hogy ha popsi gyakorlatot, vagy hogyha popsi edzésetek van, akkor mindenképpen legyen hajlító edzésetek is, és erre kiváló például az ülő lábhajlító gép is, hiszen itt azért a gyakorlat egy picivel könnyebb, mert a csípő az fix, a derekat is tudjátok stabilizálni azzal, hogy ugye ülve vagytok, és teljesen hajlító fókuszú lesz az egy egész gyakorlat, és tök jó kis izomlázat tudtok generálni. Most pedig megmutatom, hogy hogyan is kell beállítani, hiszen sokan biztos ide jönnek, főleg kezdőként a terembe, és nem tudják, hogy ezeket a gépeket hogyan kell beállítani, úgyhogy nézzük is. Először is van egy háttámlánk, amit úgy kell majd beállítani, hogy a térdetek, nekem látjátok, egy picit távolabb kell állítanom, itt van mindig általában hátul egy fogantyú, kényelmesen be tudjatok ülni, és nagyjából itt a térdhajlatotoknál legyen az ülésnek a széle. Egyébként van egy nagyon-nagyon nagyszerű applikációnk, a NoEx Training Platform, és abban én már megkerestem nektek, le vannak írva a gyakorlatok, köztük ez az ülő lábhajlítás is, itt láthatjátok, hogy hogyan kell elvégezni pontosan, úgyhogy ha esetleg segítségetekre lenne szükség, akkor akár az Instagramon, akár pedig a leírásban megtaláljátok ezt az applikációt, meg ezt a nevet, ide tudtok csatlakozni. A lábtartó részt. Na, láthatjátok, hogy ezt a részt lehet állítani. Ez igazából ez lesz ugye a mozgás, ezzel fogjátok a súlyt mozgatni. Úgyhogy hát mindenképp érdemes úgy beállítani, hogy odaérjen a vádlitok. Ja igen, és a legtöbb teremben oda van egyébként térve, hogy S-es, M-es, L-es vagy XL-es a lábatok. Az enyém szerintem mindig a kettesbe szoktam rakni. Én egyébként 162 centi vagyok. Ez lesz ugye a kiinduló pozíció, tehát hogy itt kell lenni ennek a párnás résznek. Spicben van a lábfejetek, ezzel is leveszitek a terhelést a válliról. Aztán az utolsó felvonás, mielőtt elkezditek a gyakorlatot, az az, hogy stabilizáljátok a térdet és a lábat, hogy ez itt felül semmiféleképpen sem mozduljon. Ja, meg érdemes a súlyt is beállítani. Hogy el is bírjátok. Meg tudtok kapaszkodni, hogyha olyan gép van a teremben. És gyakorlatilag ez lesz a mozdulat. Picit meg is tarthatjátok, csinálhatjátok úgy is, hogy én szoktam azt is csinálni, hogy gyorsabb és lassabb ismétléseket váltogatok. Értem ez alatt, ez mondjuk a normál. És a lassabb ismétlés, amikor lassabban engedjük vissza. Ezt mondjuk általában az utolsó körnél szoktam alkalmazni.
Az ismétlés szám az egyébként mindegy. Szoktam magasabb ismétlés számmal is végezni, szoktam kisebb ismétlés számmal is végezni. Nyilván a súly az azért fontos, úgyhogy én amit preferálok egyébként az az, hogy a gyakorlat elején, hogyha mondjuk 4-5 körből áll ez a gyakorlat, vagy hogyha szettezitek mással, akkor az első 3-4 kör az legyen mindenképpen nagy súlyos, és a végét szoktam, vagy pedig intenzitásfokozó technikákkal megspékelni. Ez például azt jelenti, hogy vagy amit az előbb említettem, hogy lassabban engeditek vissza a végén, kicsit koncentráltabb, kicsit fájósabb a dolog, vagy pedig jó sok ismétlést végeztek a végén, akár dupla annyi ismétlés számot is, kisebb súlya természetesen. Na most elérkeztünk az utolsó gyakorlathoz, a alsótest edzésnél, amiket érdemes csinálni, mindenképpen egy vagy több alapgyakorlatot, ami így az egész alsótestet megmozgatja, azt mindenképpen használni, ez lehet, hogy egy szabadsúlyos guggolás, lehet akár lábtoló is, lehet akár hegguggolás is. Nincsen kötelező gyakorlat, hogyha izom keresztmetszet növelés a cél. Nyilván, ha te erőemelő vagy, akkor muszáj guggolnod, egyébként pedig nem jó. Tehát kötelezően ajánlott mozgásminták vannak, nem pedig kötelező gyakorlatok. Ezek után érdemes valamilyen hajlító fókuszú alapgyakorlatot is csinálni, ez lehet egy RDL, merevlábas felhúzás, amit láthattátok, hogy van különbség, de lehet sima felhúzás, sumo felhúzás is, valamilyen hinge jellegű mozdulat, ezt ugye bemutatok a csípőemelés formájában, azt is érdemes, illetve ezen kívül valamilyen bolgárgugolási jellegű gyakorlat is jó lehet. Utána pedig izoláló gyakorlatok, combfeszítő, combhajító, végül pedig vádli, jó? Vádlinál én jobban preferálom az ülő vádlit, sokkal jobban érzem a vádlimat, de ez akár lehet egyébként egy álló vádli is, vagy akár Smith keretben is lehet csinálni. Hogy állítom be ezt a kis kallantyút, úgyhogy szintén szépen fogja a lábamat. Aztán leemeljük ezt a kart, és nagyon fontos, hogy itt se részismétléseket csináljunk, ugyanis a vádinak az egyik alap funkciója az az, hogy lendületet generálva téged ugrásnál elemeljen a talajról. És ha te rángatni fogod a vádlat, akkor nem fogsz tudni elérni akkora izomkeresztmetszet növelést, azért vádinál különösen fontos, hogy szépen megállítsuk a gyakorlatot fent is, illetve lent is, de akár úgy is lehet csinálni, hogy csinálsz mondjuk 10-12 ismétlést úgy, hogy fent megállítod egy kicsikét, fent, és olyat is csinálsz, hogy utána lent az alsó részen állítod meg 2-3 másodpercre. A legeslegfontosabb, hogy ne vegyél lendületet, tehát ne úgy nézzen ki a vádli edzésed, hogy rángatod, mert egyrészt nem lesz meg a teljes mozgástartomány, másrészt pedig így túlságosan előnyös pozícióba helyezel egy olyan izmot, amit alapvetően is minden nap, gyakorlatilag egész nap használsz, és pont ezért van az, hogy nagyon sok embernek makacs a vádlia. Egyrészt ténylegesen az egyik genetikailag legbehatároltabb izom, nehéz fejleszteni, de nem lehetetlen a lényeg, az abban rejlik, hogy szépen állítsuk meg a gyakorlatot, ne rángassuk, ne féljünk itt sem nagyobb súlyt alkalmazni. Van az az elterjedt tévhit, hogy vádlinál muszáj mindenféleképpen magasabb ismétlés számot alkalmazni, ezt én nem látnám, hogy feltétlenül így lenne, érdemes itt is különböző ismétlés számokat integrálni, hogy többször vádlizunk egy héten, lehet egy magasabb és egy alacsonyabb ismétlés számú edzés is. Szépen föl, megtartjuk, szépen len, kicsit itt is megtartjuk, és nagyon fog fájni, nagyon fog feszülni, viszont ez egy olyan gyakorlat, ez egy olyan izom, amit a legtöbb ember nem visz egyszerűen tényleges bukásig, vagy annak a közelébe se, mert nagyon elkezd fájni, nagyon elkezd feszülni. Itt van az, hogy az embernek már tényleg torzul az arca, de higgyétek el, hogy amikor már torzul az arc, ott is 3-4 ismétlést még ki tudtok préselni magatokból, és ekkor fog igazán nőni a válli. Nem annyira nagy ez az izomcsoport alapvetően a legtöbb embernél, kellemetlen is az edzés, de mindenféleképpen azt mondanám, hogy érdemes edzeni rá, ahhoz, hogy ne legyenek csirkelábaitok, jó? Szép vádlér meg kell küzdeni, én is rajta vagyok már lassan 10 éve, és előbb-utóbb sikerülni fog. Ma ennyi lett volna ez a videó, remélem, hogy hasznos tippekkel tudtunk szolgálni, és lesznek olyan technikák, lesznek olyan, nem tudom, tanulságok, amiket a legközelebbi lábedzés alkalmával fogtok tudni alkalmazni. Hogyha tetszett ez a videó, akkor dobjatok mindenféleképpen egy lájkot, illetve írjatok egy kommentet, ez az algoritmusnak nagyon sokat segít, illetve Annát is kövessétek mindenféleképpen Instagramon és YouTube-on is egyaránt, jó? Következő videó alkalmával találkozunk, vigyázzatok magatokra, és sziasztok! Sziasztok!